Somvirág, somvirág, aranysárga a világ. Kakukk fű, kakukk szó, kirándulni volna jó. Fűzfa sípot faragni, fűzfa lóval lovazni. Árkombokról által, háton hátizsákkal. Menni, mendegélni, este hazatérni. Somvirág, somvirág, aranysárga a világ. Kakukk fű, kakukk szó, kirándulni volna jó. Fűzfa sípot faragni, fűzfa lóval lovazni. Árkombokron által, háton hátizsákkal. Menni, mendegélni, este hazatérni. Tudjátok, egyszer Kányádi Sándor bácsi a költő, hiszen ismeritek, kirándulni ment az erdőbe tavasszal, és mit látott? Hogy a fák ágain még sehol egy rűt, sehol egy levél, de a sombokor sárga virága, az már úgy aranylik az erdőben, mint a napsugár. Akkor írta ezt a verset. Aztán kiment a mezőre sétálni, ott megtalálkozott egy juhásszal. Kérdezte tőle, te kis juhász, merre mész? Az meg azt mondta, merre nyájam legelész? Hát a nyájad merre jár? Ahol zöld füvet talál. Hallod-e, te kis juhász? Ha farkas jön, mit csinálsz? Megmarkolom a botom, s a farkast megugratom. Így beszélgettek Sándor bácsi meg a bátor juhász, mert tudjátok, ez nem Magyarországon történt, hanem Erdélyben, ahol még a farkasok is szabadon élnek, a Hargitán Sándor bácsi is ott lakik. Így szólnak ott a birkakolompok. El kell a bátor juhász, tessék, te leszel a kolompoló. Te kis juhász, merre mész? Merre nyájam legelész? Hát a nyájad merre jár? Ahol zöld füvet talál. Hallod-e, te kis juhász? Ha farkas jön, mit csinálsz? Megmarkolom a botom, s a farkast megugratom. Aztán tovább sétált Sándor bácsi, és mit hallott, hogy valaki kalapál. Nem te voltál, hanem egy kovács. Ott verte a vasat az üllőn. Tőle is megkérdezte Sándor bácsi, hogy hallod-e, te kis kovács, mit kopog a kalapács? Hallod-e, te kis kovács, mit kopog a kalapács? Azt kopogja, kiprekop, csengős csikót patkolom. Azt kopogja, kiprekop, csengős csikót patkolom. Hallod-e, te kis kovács, mit dohog a kalapács? Hallod-e, te kis kovács, mit dohog a kalapács? Azt dohogja, döndelek, eke vasat élezek, eke vasat élezek, mert a tavasz közeleg. Bizony tavasz van, ha kimentek a tavaszi erdőbe, mindenféle titkot láthattok. Például a levélkupac alatt alvó csigabiga is felébred a téli álmából, kinyújtja a szarvát, és csúszik, mászik, lassan jár a csigabiga táskájában, elesik, várja otthon lánya, fia, csigabiga feleség. Lassan csúszik, mászik a csigabiga, cipeli a hátán a házát. Jaj, de keserves élet a csigabiga élet. Képzeljétek csak, amíg házat vinnétek a hátatokon. Lassan jár a csigabiga táskájában, eleség. Várja otthon lánya, fia, csigabiga feleség. Vigyázzatok, csigabigák, mert szálka megy a tenyeretekbe, inkább csak üljetek vissza oda a színpad szélére, mert itt mindenféle veszélyes dolgok vannak, hangszerek, amik nagyon törékenyek. Szóval csúszik, mászik a csigabiga, egyszer csak azt hallja, hogy mi volt az? Ellenség? Nem ellenség. Nem, valahol valaki kopácsol, de nem a kovács, hanem a harkály a faágon. Harkály kopogat száraz kérgen, féreg lapul a keskeny résben.
Harkálykotorász sok kis lyukban, féreg menekül minden onnan. Csusszan a harkály hosszú nyelve, hogy a sok férget mind elnyelje. Csusszan a harkály hosszú nyelve, hogy a sok férget mind elnyelje. Harkály kopogat száraz kérgen, féreg lapul a keskeny részben. Harkály kotorász sok kis lyukban, féreg menekül minden onnan. Csusszan a harkály hosszú nyelve, jajgat a féreg, nehogy elnyelje. Csusszan a harkály hosszú nyelve, jajgat a féreg, nehogy elnyelje. De hiába jajgat a féreg, mert olyan hosszú a harkály nyelve, hogy a szájába se fér, de nem lóg így a szája szélén, mint a kutyának, ha melege van, mert a harkálynak van a fejében egy lyuk, ott tartja a nyelvét, mint hüvelyben a kardot, és hogyha meglát egy férget, pondrót, lárvát, kukacot, akkor kicsusszan a nyelve. Ham, és a férget mind elnyelte. De jó, hogy nem vagyok én féreg, gondolta magában a csigabiga. Nem ellenségem nekem a harkály, gyerünk tovább. Lassan jár a csigabiga, táskájában eleség. Várja otthon lánya, fia, csigabiga, feleség. De akkor aztán egyszer csak a fejére pottyant valami. Mi volt az? Hát, ha dió lett volna, akkor bizony összetört volna az a jó kis csigaház, de nem az volt, csak egy csepp eső, mert elerett a tavaszi zápor. Csepp, csepp, cseppereg, villancsattan megered, záporfüggöny zuhatag, buta felhő süt a nap. Jött, ment, jót esett, fűnek, fának jól esett. Csepp, csepp, cseppereg, villancsattan megered, záporfüggöny zuhatag, buta felhő süt a nap. Jött, ment, jót esett, fűnek, fának jól esett. Jött, ment, jót esett, fűnek, fának jól esett. Elállt az eső, tovább indult a csigabiga, lassan csúszott, mászott, de az eső feláztatta a földet, minden sártengerré változott, a csigabiga meg úgy érezte, mintha korcsolya lenne a lábán. Gyorsan jár a csigabiga, táskájában eleség, várja otthon lánya, fia, csigabiga, feleség. Szárnyúzik csigabiga, táskájában eleség, várja otthon lánya, fia, csigabiga, feleség. Aztán felszáradt a sár, mert kisütött a nap, elfáradt a csigabiga, elfogyott az eleség. Várja otthon lánya, fia, csigabiga, feleség.